Repülnek, amit én szembe, és ott van a kanyar, a lakókocsikának, afelett 50 méterre van a látótábla, ott nagyon szemben. És az a videó, rengeteg videó van fönn a rallylegen. Hogy átok? Igen, az átok. Átok és És ott csiki csupa jön lefele, és tiszta a rég az egész, mindent látsz. És akkor végén van egy ilyen pénzfel, azt már innen hogy elugrott minden. Elején van valami. Azt mondtam, hogy elugrott minden. Csak utána volt gyanús, hogy visszajött, visszadolott az Audi. Visszadolott.